Na, felértünk, kijavítjuk a kerítést. Hát nincs meleg, de legalább nem fogunk megizzadni. Vadháló, oszlop. Itt van ilyen kapocsgép, amivel hozzá lehet a kerítést kapcsolni a vezérdróthoz. Hát majd meglátjuk, ilyet még nem használtam. Meg itt van egy vezérdrót feszítő, ez egy nagyon hasznos kis eszköz, majd megmutatom, hogy működik. Hát most kivágjuk azt a részt, ami kiszakadt, mert ahogy néztem, sok mindent nem tudok vele csinálni. Úgyhogy kivágom, és majd kintről pótolom egy ujjal. Na, nagy nehezen kiszedtem. Hát ennyi van lent, egy 60 centi lehet ez? Ez így 25. Ja, egy 60 centi van lent. 4 darab drót volt benne, betonacél, azok eltörtek. Tehát nem tudom mi jött, de volt lendület onnan. Hát akkor megy be az új oszlop. De előtte a vezérdrótot megcsináljuk. Ugye a vezérdróttal a szituáció az, hogy elszakadt, és mivel feszítve volt, ezért nem ér össze. Ezért most azt csinálok, mutatok nektek egy érdekes csomót, hogy ezzel a végébe beletoldunk, utána összehúzatjuk, megfeszítjük, majd feszítve összekötjük. Na, ezt látjuk most. Tehát ugye ez az egyik vége, ezt szépen így visszahajlítjuk, csinálunk egy ilyen hurkot, így, majd hozzuk a másikat, amit ezen alulról átfűzünk. Majd pedig így ezt is visszahajlítjuk. Ezt követően ezt ide alulra betesszük. Tehát ezt itt alatta átvisszük, ezt ide így befűzzük, majd ide visszahajtjuk, így. Ugye megvan ez a két hurkunk, ezt így, amennyire tudjuk, kézzel összehúzzuk, a többit majd a gép fogja. Tehát a kézi feszítés után egy ilyen dupla hurkot kell látnod, akkor jó. Ezeket erre visszahajtjuk, meg ezt is erre visszahajtjuk, mert ennek majd lesz később jelentősége, így. Tehát ott vagyunk, hogy megkötöttük ezt a csomót, még csak kézzel van megfeszítve, itt van benne a toldás, és így már a régivel bőven összeér. Na, itt úgy kell megfeszítenünk, hogy mind a két oldalon maradjon majd elég. Mindjárt felrakom rá a feszítőt, aztán mutatom. Ugye ez a láncos feszítőnek a karos oldala. Itt fogja majd a láncon lépegetni, a rúgó összetartja, és akkor szépen. Ide pedig befogjuk a drótot. Mutatom. Tehát ugye itt van, így itt a drót, oda befogjuk, kicsit meghúzzuk, hogy azért az fogja, és ez itt áll, mint Katiba a gyerek. Ezt innen kicsit félre tesszük. Ezt követően ezt lerakom, és beakasztom a másikat. Ez a másik, egy ugyanolyan pofa van benne, meg a lánc, amin majd húzni fog. Hát nem tudom mennyi lehet, ez 1,50, 1,60. Ugye itt vagyunk a másik felénél, amennyire tudjuk, messzire ezt befogjuk, így. Majd ezt is egy kicsit meghúzzuk, de majd úgyis rá fog szorulni, és akkor meg van húzva. Most összeakasztjuk, mutatom, hogy. Amennyire tudjuk, kézzel előfeszítjük, hogy ne legyen utána ezzel már sok problémánk, és ide berakjuk közé. Így, itt pedig így. És akkor most szépen elkezdjük léptetni, hogy a láncon a fogak elkezdjenek menni. Mutatom. Jó, tehát ezt ide berakod, innen tovább. Ugye kézzel segítesz neki annyit, hogy jól beakadjon. Így. És akkor itt beakadt a következő. Ott most azt el fogja engedni. Látod? És beakad a következőbe. Kézzel kell rajta egy picit alakítani, hogy jól akadjon, de beakad, és nézed, hogy mennyire feszül. Még lehet ezt feszíteni. Eltépni se szabad, mert egyébként el tudja. Így. Nézd meg, most már ez így áll rajta. A csomónkat kezdi behúzni, de még húzunk rajta. És akkor húzunk tovább.
Így. Itt megnézed a csomót, most már teljesen összehúzta. Így. Feszesnek is elég feszes, hát nem tudom, hát még egyet húzok rajta. Elszakítani nem akarom, mert akkor nagyon megszivatom magamat. Így. Ugye, hogy ne forduljon el, ezt középen megfogod egy kombinátfogóval, ide áthúzod, ide csinálsz neki így egy tekerőt. Ez az, hogy könnyebb legyen tekerni. 1, 2, 3, tekerheted ameddig akarod, csak fölösleges, így. Majd ezt követően erre letöröd. Így. És ugye ezt ugyanúgy megcsinálod a másik oldalon is. Megfogod, ugye ez majd erre fog tekerődni, csinálsz neki egy ilyen kart, hogy meg tud fogni, átnyúlsz, jó, ráhúzod, 1, 2, 3, nem rakunk többet, majd ezt követően itt erre visszatekered. Ugye ez attól függ, hogy mennyire acélos a drót, van amelyik rögtön elpattan, van amelyik kevésbé gyorsan, de előbb-utóbb mind megadja magát. Szépen letöröd. Hát ez nem olyan acélos, de letört. És akkor utána ez megvan. Tehát ez kézzel szépen simogatható, nincsen semmi probléma, és áll, mint Katiba a gyerek. Ugye most elértük azt, hogy a két drótunk összeér. Most már ezt valahogy úgy meg kéne csinálnunk, hogy ez szép feszes is maradjon, mert most feszes. Oké, tehát ebbe a pofába lévőt ezt is szépen felhajtjuk, ekköré kezdünk el tekerni. Így. Tekerünk egyet. Úgy. Tekerünk még egyet. Így. Így. Majd ezt hozzá simítjuk ehhez. A fölsőt, amire tekertünk, azt pedig ide lehúzzuk. És azzal a kettőt megkezdjük áttekerni. Így. Így. Tekerünk párat. Ugye itt azért fontos az, hogy jól tartson, mert meg van feszítve rendesen, azt hiszem 300-400 kilót bír húzni ez a mechanikus feszítő, ami nem kifejezetten csak kerítésre való, hanem bármit lehet vele feszíteni. Jó. És akkor még egyet ide teszünk. Így. Ugye most ezen végig van víve a belső, és a belső csak itt van. Jogos a kérdés, hát ez így nem lesz jó. Ezért a belsőt, azt pedig elkezdjük a másik irányból rátekerni. Így. Ugye a drót függvénye, hogy mennyire könnyű tekerni, vagy nehéz. Így. Tehát ugye meg vagyunk, ugye itt van a toldásnak a csomója, mindjárt megmutatom majd. Itt van összekötve a két drótunk, ez jó feszes. És akkor itt fogja, meg ott fogja most még a két drótot. Ugye most semmi más dolgunk nincs, mint ezt a feszítőt, amit rendkívül erősen áll, ezt levesszük. Ezt pedig úgy csináljuk, hogy erre egy kicsit, ugye ezt a fogat, mert ez feszít most, ezt a fogat egy kicsit erre megtoljuk, így, és akkor le tudjuk venni. Így. Az le, meg ez is le. És akkor most van egy jó feszes drótunk, innen a maradékot azt levágjuk, itt a csomónk. Lehet, hogy szebben kötik azok, akik minden nap ezt csinálják. Én nekem erre sikerült. Itt pedig itt van az összekötés. És jól áll. És akkor még egyszer közelebbről, tehát itt van a toldócsomónk. Így. Valami elvágta a kezem. Itt pedig az, ahogy a kettőt összefogadtuk. És mivel elszakadt az alsó vezérdrót is, ami a földön megy, ezért ugye azt is pótolnom kell. Ugye ettől az oszloptól kezdem majd elvinni a hossztiltást. Ugye ezt úgy csinálom, hogy ide befűzöm, amennyire lehet szépen lentre. Így. Mindjárt megkeresem, hogy hol van az, hogy tényleg alul legyen. Így.
Így. Ugye ez így itt megvan. Alul áthozom. Így. Ezt megtöröm. Ugye nem egy kötél, tehát így kicsit nehezebb vele dolgozni, de majd megpróbáljuk. Itt átviszem. Így. Tehát csináltunk egy sima csomót, csak ennek a csomónak majd ugye úgy kéne állni, hogy amennyire lehet azért feszes legyen. Tehát így. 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 Többit majd megfeszíti úgyis a kütyű. Tehát van egy sima csomónk, és akkor ezt megint elkezdjük ide betekerni. Jó, ennyi elég. Tehát megvan az alsó drótunk is, ugye itt a régi, ami el volt szakadva. Akkor ezt itt levágjuk, így, miután ki van mérve, és akkor mindjárt összehúzatjuk ezt is. Na, és akkor összehúzzuk ugyanúgy, ahogy az előbb mutattam, ezt meglazítjuk. Ugye hagyni kell, amennyire lehet, azért valamennyire rá kell ám ezt tolni, mégpedig ugye azért, hogy ugye a csomót meg tudjuk kötni, tehát legyen elég helyünk. Tehát körülbelül ide ezt ráteszem. Így. Így. Kézzel ezt meghúzom, ez itt fogja. Így. A láncot, azt pedig ráteszem erre, amit feszíteni akarok. Itt van ennyi hely. Így. Jó. Így. Most összeakasztom. És akkor szépen ezt is, az előbb láttuk, elkezdjük feszíteni. Ugye amikor még nincs megfeszítve, akkor még kicsit nehéz ezt mozgatni. Menjünk, nézzük meg, hogy milyen lett a csomó, amit kötöttünk fenn. Ugye itt vagyunk fönn, innen indultunk. Ez most már jó feszes. Hát valamennyire a fű fölött megy, de majd szépen lemegy. Na most ugye meg vagyunk a középső feszítődróttal, meg ott az alsóval. Berakjuk az oszlopot. Úgy, berakjuk a régi helyére. Így. Elbasztam. Belül maradt a drót, úgyhogy kivesszük, aztán újra rakjuk. Na, és akkor most ide berakjuk. Így van, ahogy. Figyelj arra, ezt a drótot eltartva. Ne tépjük le. Felső vezérdrót nincs. Kihagyták ezek a cigányok. Meg vagyunk. Hát a fagyott földbe amennyire lehetett szépen betunkoltam. Meglátjuk, mennyire tart, ha kell, még majd nyáron utána megyek. A vezérdrótnak a helye itt van. Ugye normális esetben ezen átfűzik, és akkor át van fűzve. Nekem ugye ez nincs meg, mert utólag raktam be. Ezért egy kis trükköt csinálunk. Itt elvágjuk, beakasztjuk, és amennyire lehet, így lekalipáljuk. És akkor ez itt megint csak jól áll. Ugyanezt megcsináljuk lent is. Ugye az oszlop bent van, feszítődrót megvan, nincs más dolgunk, mint a kerítést ezen a részen kipótolni. De először, nem tudom mennyire látszik, ugye itt lett elvágva, ezeket a részeket ugye visszahajtjuk. Így. És akkor majd ehhez tudunk kötözni. Itt meg van erősítve így a vég. Ezen végig megyünk mindegyiken. Elvileg meg vagyunk magával a dróthálónak a kifeszítésével. Ugye van egy ilyen fogó, ami ilyen hurkokat csinál. Ezzel itt szépen duplába fedésbe van. Nem tudom, mennyire látszik, nappal szembe vagyok. Ugye ez az a rész, ahol ki van vágva. Szépen hozzárögzítem a dróthoz, meg van feszítve. Hát már amennyire tudtam. Ugye ezzel a fogóval csinálom. Van egy ilyen kapocs, ami belemegy, olyan, mint a tűzőgép, és ahogy összenyomja, összefogja a két drótot. Hát valami vacak, de jó. Nézd meg, így. Tehát itt a kettőt, itt a vezérdrót, ezt hozzáteszem, és akkor itt ez az acéldrót össze van nyomva. Két mezőnként megcsinálom. Úgy, és ugye itt már a másik oldalt a régi. Azt is itt
összerakom. Hát ugye kicsit toldozgatás, foldozgatás, de hát ezt tudom. Az alsó vezérdróthoz is szépen hozzácsapatjuk. És akkor most már tényleg kész vagyunk. Ugye össze vannak kapcsolva, meg van feszítve. Hát nem mondom azt, hogy a legszebb, viszont a célnak megfelel. Ugye ez a rész, ahol már csak egy van. Hát lehet a videó nem adja majd vissza, mert világos a háttér, és ugye innentől indul a másik. És itt egy jó, hát 4 méteren keresztül teljesen idáig átfedésben van, és össze van kapcsolva. Úgyhogy ez ennyi.